Táblázatkezelési feladat következik. Vérnyomás.txt a hozzátartozó forrásállomány, ezt kell importálni. A dátum most itt gyakorlatilag azzal a számértékkel, ami gyakorlatilag azt a dátumot reprezentálja a program számára, úgy szerepel, úgyhogy itt nem lesz gond az importálásnál, hogy nehogy szövegnek ismerje föl. Tehát ebből az oszlopból majd dátumot kell csinálni, de ezt mondani is fogja a feladat. 2011-es év dátumai szerepelnek az A-oszlopban, és mindegyikhez tartozik egy-egy vérnyomásmérés értéke, és ehhez tartozik majd, amit feladat során ezt meg kell csinálni, hogy ezt kielemezzük. Az első dolog, hogy elmentem. Nagyon nem mindegy, hogy milyen formátumban. Nem azért, mert mondja a feladat, hogy a táblázatkezelő program alap értelmezett formátumában, hanem azért, mert a szöveges állományból szereztem. Tehát gyakorlatilag szöveges állományt nyitottam meg. Tehát azzal, hogy ráhúztam, semmi más nem csináltam, mint a LibreOffice rávettem, hogy ne szövegszerkesztőben, hanem itt a táblázatkezelőben nyissa meg. De ott fönn ugye látszik, hogy TXT. Ha most arra megyek, hogy struktúrált szöveg használata, akkor egyszerűen rámenti. Ugye én most a sima mentésre mentem. Nekem az ODF formátum használatát kell választanom. És ugye mivel így csináltam, abban a könyvtárban vagyok, a vérnyomás stimmel, helyett azt a nevet kell neki adni, hogy magas. Hát nem stimmelt. Jó? Ilyen jó, hogy nyikorog alattam a szék. És akkor magas.ods néven elmentette. Na, és akkor a következő lépés, hogy ezt az oszlopot be kell állítanom a minta szerinti formátumúra. Tudja, hogy nem lesz elég ez a szélesség, de se baj. Kinyitom teljes képernyősre, úgy jobb lesz. Tehát meg kell formáznom. Hát kiindulatok a dátumból, de át kell alakítanom. Mert hogy nem ez, ami most itt van, hanem nekem az a változat kell, hogy évszám után pont, szóköz, nem feltétlenül kell két számon a hónap, pont, szóköz, nem feltétlenül kell két jeggyel a nap, pont. Ugye itt oldalt már látszik is, hogy hogy fog kinézni, hát így kell majd kinéznie, minta szerint is. És ugye, mint mondtam, nem fog elférni, vagy ide duplán kattintok, vagy itt jobb egérgomb, optimális oszlopszélesség, és akkor megmondhatom még azt is, hogy mennyit adjon hozzá, és akkor íme. Látszik a dátumom. A mintának megfelel. Őszintén szóval nem vagyok benne biztos, hogy a legszerencsésebb, mert ugye látszik, hogy ugye nem azonos hosszúságok, és így jobbra igazítva nem a legszebb. Balra igazítva se lenne szép, meg középre se, tehát de hát igazából az teljesen rendben van, nullákat minek írjuk ki elé. Mentés ne felejtsük el. És akkor itt van megint az, amin már bosszankodtam egy-két videónál, és meg fogok többnél, hogy ki vannak takarva az értékek a mintám. Némelyiket lehet sejteni, hogy mennyi, egyébként a kitakarás ellenére, mert csak itt kicsit el van homályosítva. És ráadásul a 3-as pontja a feladatnak azt mondja, hogy konkrétan milyen értéket kell beírni, akkor meg minek van kitakarva. Ide be kell írnom azt, hogy 130, ide be kell írnom a 85, pulzusra nincs ilyen határérték, úgyhogy oda nem kell. Na, akkor 4-es pont azt mondja, hogy függvény segítségével itt lévő dolgokat kell meghatározni. Ki kell számolni az átlagot, legnagyobb értéket, legkisebb értéket. És függvény alkalmazásával egészre kell kerekíteni, ezért álltam meg, hogy közben végigolvastam a feladatot. Tehát, mivel egészre kell kerekíteni, na most tizedes jegy nélkül
kerekítésre, matematikai kerekítésről van szó, az ugye angolul round, magyarul, ha minden igaz, kerekítés. Itt lehet kerek, kerekít, kerekítés. Abban nem vagyok biztos, megmondom őszintén. A round az biztos, hogy az angol neve, és akkor ide ugye az első paraméterben, amit kerekíteni akarok, második meg nulla lesz, mert egészre akarok kerekíteni. És akkor nagyon egyszerű ugye az átlagolás. Ha tudom, hogy hol van vége a táblázatomnak, és itt van olyan, amikor nem volt mérés. Az az átlag függvényt nem fogja zavarni, a 366. sorig megy. Ugye végig is húzhatnám, de amikor ilyen sok van, akkor az nem olyan egyszerű, tehát azt mondom, hogy a B2-től a B366. sorig lévő részt akarom, és egészre kerekítve. Kihagytam a függvény nevét. És még mást is kihagytam, úgyhogy akkor kezdjük előről. Így, a, ver, a, ge, azt nem értem, ez ugye magyarul átlag, és akkor idején a B2, B366. És mit hagytam ki vajon? Hát azt hagytam ki, ugyebár, mert ez így jó, csak hogy oldalra nem engedi másolni. Vagy engedi? Na nézzük. Ugye a diasztolé az a C-re vonatkozik, a pulzus a D-re. Ha oldalra másolom, akkor a B-ből C, aztán meg D lesz. Tehát másolható. Lefelé még nem tudom másolni, mert más lesz a függvény, de egyébként meg ugyanezt kell csinálni. Tehát round I. Mérési eredmények átlagát kell csak, mert ugye a maximumnak meg a minimumnak nincs értelme, tehát azt akkor nem kell. Simán max B2-től B366-ig, és ugye ez is másolható oldalra. Mint ahogy az ideírandó min is másolható lesz, tehát akkor egyszerűen beírom ide is, kijelölöm mind a kettőt, és együtt átmásolom. Ezért 103 az már igencsak nagy, meg ez is, tehát... Hány esetben haladták meg a szisztolés nyomás, valamint a diasztolés nyomás mért értékei megadott határértéket? Ide ebbe a kettőbe ugye ezt kell kiszámolni. Aztán meg alatta a legnagyobb értéket, az majd egy meg külön dolog, tehát határozza meg az eredményt képlet segítségével, mind a szisztolés, mind igen. Határértéket meghaladta. Igen, tehát gyakorlatilag az kell, hogy meg kell számolni az ennél, illetve ennél nagyobb értékeket. Hogy itt megint az oldalra másolásnál megint gond nélkül meg tudom csinálni, tehát itt gyakorlatilag megfelelő függvény kell. Ugye bizonyos feltételnek megfelelő függvényeket akarok megszámolni, tehát count if, magyarul nem darab ha, hanem darab teli. Megint a B2, B366 tartományból megszámolom azt, hogy hányszor nagyobb ennél. Na, itt kezdődik az érdekesség. Tehát nem egyszerűen hivatkozok arra, mert akkor pont annyi azt számolom meg. Hányszor nagyobb? Kéne elé egy nagyobb jel. Ugye a meghaladta, az azt jelenti, hogy ez még belefér. Úgyhogy elég a nagyobb. De itt idézőjelek közé kéne írni, az a baj. Tehát így, de nem tudom, itt most hiába kattintok rá, nem lesz jó. Hanem az kell, hogy ezt össze kell fűzni ővele. Ha minden igaz, akkor jó operátort írtam, igen. 234, az szép. Hát sok. Ugye átmásolva ide, meg a megfelelő részt kaptam. Ugye a másik megoldás, hogyha az összefűz függvényt beírom bele a nagyobb jelet, meg a H2-t. No, következő, 6-os pont, vonatkozik arra, hogy a legmagasabb érték mikor volt. Azt kéne kideríteni. Ugye gyakorlatilag arról van szó, hogy meg kell keresni a legnagyobbat, az már megvan, itt van. De meg kell keresni, hogy melyik sorban szerepel, és tőle balra, ami dátum van, azt kell itt megjeleníteni. És utána ugyanez itt is. Nyilván átmásolhatom, hogyha megfelelő módon csináltam. A legmagasabb pulzushoz tartozott ugyanígy. Ha valamelyik adatsor esetén több ilyen nap is volt, akkor bármelyik szerepelhet, mondja a feladat zárójelben írva. Tehát gyakorlatilag valamilyen módon megkeresem jó. A legegyszerűbb megkeresési módja a
korábbi dátumot fogja adni. Ugye ez a tipikus, szinte minden feladatban szerepel, lehet rá számítani, hogy valamilyen kereső függvényt alkalmazni kell. Ugye itt most nem jó az F-keres, hiszen a B oszloptól jobbra kéne lennie annak, amit keresek, hanem itt most az index hol van páros alkalmas. Ugye az A2, A366 tartományból keresem, hogy hol van ez az érték a B2, B366 tartomány belül úgy, hogy össze-vissza vannak. Most elmondtam, hogy melyik paraméter mit jelent itt menet közben. Ugye a H4, amit keresek, a B2, B366 tartományban, és a harmadik paraméter meg az, hogy nincs rendezve. Kiléptem vissza az indexbe, és akkor ide megadom azt, hogy a egy oszlopos tartományomnak az első oszlopában vagyok. Ugye az indexnek első paraméter a tartomány, második, hogy hanyadik oszlop, illetve hanyadik sor, hanyadik oszlop. Ugye a problémám az, hogy én ezt szeretném oldalra másolni. Hogy most mondja a feladat, hogy másolható legyen vagy nem, tök mindegy. Ha tudom másolni, időt tudok nyerni vele. Feltéve, hogy nem tart tovább kigondolni, hogy akkor mit kell csinálni, hogy másolható legyen. Ugye az A oszlopba keresem mindig a dátumot. Tehát azt ott biztos, hogy rögzítem. A többi az viszont megy arrébb, tehát a többit nem kell rögzíteni. És ugye még mondott olyat a feladat, hogy ugyanolyan formázása kell ennek a három cellának, mint itt, ami van, hát ezt alapból tudja a program. Szerencsére. Ha nem, akkor meg lehetne csinálni. Optimális oszlop szélesség, az kelleni fog. No, akkor mehetünk tovább a 7-es pontra. Hány napon nem mérte meg a beteg vérnyomását? Ez kell a nincs mérés mellé. Nyilván ide egyetlen egy érték, egy szám lesz. Tehát amikor lementem, ott lehetett látni, hogy vannak olyan helyek, ahol nincs adat. Van dátum, de nincsen hozzá mérés. Tehát a BCD oszlop üres. Abban a sorban. Tehát gyakorlatilag az üres cellákat kell a B oszlopba, a C oszlopba vagy a D oszlopba megszámolni. Innen lett darabteli valószínűleg a magyarítása. A darab ha név helyett. Mert hogy count blank, azaz darab üres. Az, amivel megszámolhatom, hogy a B2, B366 tartományban hány üres cella van. Most, hogy 360, ja igen, azért, mert ugye 365 nap, ugye hirtelen azon gondolkoztam, hogy a 2011 nem szökőév, de ugye az egyes az nincs benne. És akkor megkaptam, hogy 12. Aztán meghaladja oszlop, tehát E-oszlop következik. Meg kell jeleníteni az igen szót, ha az adott napon mért szisztolés és diasztolés nyomás egyaránt meghalad, tehát mind a kettő. Ugye itt van a határérték, meg kell nézni, hogy mind a kettő. Tehát az itteni, tehát az itteni nagyobb, és az itteni nagyobb. Hát ugye egy ha-függvény dupla feltétellel. Mind a kettőnek teljesülnie kell, tehát az és-sel kapcsolom össze a dupla feltételt. Ha ez nagyobb, mint ez, és ha ez nagyobb, mint ez, akkor kiírjuk, hogy igen, különben meg nem írunk semmit, tehát akkor ide meg kell az üres szöveg. Na de ha ezt én így most ebben a formában lemásolom, akkor az nem lesz jó, mert ugye most a két cellára hivatkozást még rögzíteni kéne, az ugye ez, és ez. És akkor így, ha lemásolom, látszólag nincs ott semmi, de ott van. Úgyhogy leengedi másolni, és akkor ott van. A mintáról az látszik, hogy ez majd középre lesz igazítva.
hány olyan nap volt, amelyen a szisztolás és a diasztolás nyomás egyaránt meghaladta? Hát gyakorlatilag ide. Meg kell számolni, hogy hány cellába szerepel itt az igen. Hány százalékban nál pedig meg kell adni, hogy az összesen mérési eredményt tartalmazó napok számában figyelembe véve ez mennyi. Tehát ugye ennyiszer nem volt a 365 mérésből, tehát most vagy ezt kivonom a 365-ből és az lesz a 100%, vagy pedig itt megszámolom azt, hogy hány mérés van. Ugye a count blanknak a fordítottja, a count, mivel számadatok vannak. Tehát a mérési eredmény tartalmazó napok hány százaléka, ez lényeges. Minden esetre ide először is kell a count if, az E2 E365 cellára, ahol a feltétel most egyszerűen annyi, hogy igen. Tehát itt ez egyszerűbb, mint ami a határértéket meghaladtál sorban volt. És akkor 6 alkalom, jó. Tegyük fel, hogy nem tudom, hogy egy évben hány nap van. Mondjuk abból, hogy 2-től 366. sorig van, abból már ki lehetne következni. Tegyük fel, nem tudom. Azt mondom, hogy ez osztva count B2 B365-tel. Tehát az megmondja, hogy hány nap volt, az lesz a 100%. És akkor ebből az derült ki, hogy 1,7%. Itt inkább kétjegyűnek látszik, mint az az érdekes, százalékja alatt azt meg nem takarták ki. Na mindegy. Állítsa be az oszlopok szélességét úgy, hogy minden cella tartalma olvasható legyen, továbbá számokat tartalmazó cellák szélessége egyezzen meg egymással. Ez az utóbbi az, amire azt mondom, hogy inkább nem mondom ki, hogy mit gondolok. Ez megvan. Jó. Mert most meg kell nézni egyenként, hogy melyik a legszélesebb. Ez 2,12 gyanúsan. Itt van valahol a 2,12. Ez már nem lesz annyi szerintem. Nem. Ezek meg pláne rövidebbek, úgyhogy akkor szépen számadatot tartalmazó számokat tartalmazó cellák szélesen, jó, tehát akkor ezek számokat tartalmaznak, meg ezek is számokat tartalmaznak, ez mind 1,12-nek kell lennie. Egy frászt. Na, akkor még egyszer kezdjük előről. Csak most azzal a különbséggel, hogy megnézem, hogy mennyi. Ja, 2,12, jó van. Na. Tehát ők mind 2,12. Nagyszerű. Ezt ellenőrizni is aranyos egyébként, mert ha nem azonos, tehát mondjuk itt ezt az F-et kisebbre veszem, akkor is mutat értéket. Konkrétan ezért. Tehát ha így jelölöm ki, akkor azt fogja megmondani, hogy utoljára ott volt. Tehát nem az, mint az Excelben, hogyha nem egyforma, akkor üres marad. No, a lényeg az, hogy megvan a 10-es pont, 11-es pont. Vérnyomás értékek mértékegysége legyen az adatokat tartalmazó BC oszlopokban higany milliméter. Tehát akkor most tetszik, nem tetszik, ki kell jelölnöm. Ugye a lyukak miatt ott megállna úgyis. És olyan jó, hogy ezt azután mondja, hogy beállítottam azt, hogy minden látszódjon, tehát lehet, hogy innentől nem fog látszódni. Hurrá! Fordított sorrendben. Ezt a 11 és 10-es pontot talán meg kellett volna cserélni. Hány százalékban melletti cella tartalma százalék formátumban, de tizedes jegyek nélkül jelenjen meg? Hát akkor viszont miért kétjegyű? Már az azért látszik a mintán, hogy ott két jegy van. És ehhez képest 2%-ot adott. De egyébként igen, a 6 365-ből 12 az annyi. Tehát ez teljesen rendben van. Ott a mintán az már átverés. No, állítsa be a betűk stílusát, a cellák szegét és hátterét a mintának megfelelően.
Betűk stílusa. Hát nagyon úgy néz ki, hogy ők félkövérek. Meg ők is, úgyhogy lehetett volna az első sorra alkalmazni. Meg ők is félkövérek. Kitakert cellákról nem lehet tudni, hogy most milyen. Mindenhol van szegély, de csak sima. Olyan kellemes, hogy itt oda-vissza görgetni. Hops, itt nem elég széles. De így se. Ja igen, mert nem az ott ki volt jelölve, és akkor annak a szélességét vesz ilyenkor figyelembe. Na így már elfér, jó? Azt mondja, hogy trükközünk. Úgy. Szegély megvan. Mit kellett még? Hátterét is a mintának megfelelően. Hát ugye ő, meg ő, valamilyen szürke. Hát ez a valamilyen szürke, az legyen mondjuk ilyen szürke. Ugye ráadásul ezzel, hogy félkövérét tettem, még szélesebb lett, tehát itt ez már egy kicsit. De szerencsére azt nem kellett azonossá tenni. Mert ha most derül neki, hogy na, akkor még egyszer kezdhetem előről az oszlop szélességek beállítását, az úgy nagyon nem volna szép dolog. Első sor és az E-oszlop adatait, hát az E-oszlop megvan. Első sor, most már vízszintes. G-oszlop adatait jobbra. Készítsen vonaldiagramot, no akkor vonaldiagram készítése. Naponta szisztolés és diasztolés nyomás értékei. Tehát akkor ABC oszlop úgy, ahogy van. Hát, ez így sok lesz. Na, ja igen, mert ott van a dátum, úgyhogy így akkor lemegy, hogy az A oszlop is benne van. Csak nem bírok visszaérni. Jó, lekicsinyítem a méretét, az miatt, hogy ne óriási diagramot csináljon nekem. Tehát belőle kell diagramot csinálni. Hát nem ilyen tűdiagram, mert ez így most, ugye oszlop diagramként, ez ilyen tűdiagram, ez kicsit durva lenne. Nyilván majd szélesítek rajta, akkor már kevésbé. Van minta is, de egyébként is, ha időben változó adatok vannak, akkor nyilvánvalóan vonaldiagramot csinálok. Nyilván a vonalvastagságot is majd lehet állítani, és akkor kicsit kellemesebben fog kinézni. Hát ez elég szépen ingadozott az illetőnek. A jelmagyarázat majd alulra, igen, most egyenlőre az ott rendben van. Alulra kell rakni a jelmagyarázatot, és akkor, hogyha alulra raktam a jelmagyarázatot, akkor utána beírom a címet, hogy a vérnyomás változása 2011-ben. Idő kérdése is megjelenik. Jó. Vízszintes tengélyen ne jelenjenek meg a napok. Jó, azt majd el kell tüntetni. Mert hogy ezt így most nem tudom eltüntetni. A diagramon a szisztolés nyomás görbéje, jó, azt is utána kell. Tehát ez a kettő, mert utána formázás, tehát befejezés. Nem mondja, hogy, ja de, mondja, hogy külön. Akkor azzal kezdem, hogy jobb egérgomb kivágás. Csinálok egy diagram nevű új munkalapot. Diagram. És akkor ide meg beillesztem. És hát van helyem, úgyhogy széthúzom szépen. Így. Na. Igen, ott ugye, ahol szakadás van, ott nem volt mérés, az azért van. És akkor egyrészt dupla kattintással visszamegyek a szerkesztésbe, és akkor itt ez nekem nem kell. Tengely formázása. Hogy itt most valahol címkék megjelenítése, igen, ez az. És akkor, ha azt kikapcsolom, akkor nincs ott. Azt mondja, hogy szisztolés legyen piros. Hurrá! Tehát, ám ez meg sárga, hát valami narancssárga most is. Így, adatsorok formázása, vonal, és akkor diagram valamennyi helyett azt mondom neki, hogy sárga.
Fehér alapon sárga, az tényleg szép. MS pedig legyen piros. Ez a Light Red nevű, ez az alap piros, úgyhogy akkor az ott jó lesz. Igen, és akkor mást meg nem mond igazából. Ennyit mond. Hát az, hogy most ilyen vastagságú vagy nem, azt már nem mondja, de ugye itt be lehetne állítani, hogy milyen vastagságú legyen, és akkor oké. Ugye kikattintok a diagramból, esetleg visszamegyek a másik munkalapra. A kikattintás a diagramból mindenképpen kell, mert különben csak a diagramot tudnám menteni. És akkor megoldottam a feladatot. Röpke 20. Bő 20 perc alatt. 30 pontért, 20 perces feladat. Az úgy egész jó. Ha figyelembe vesszük, hogy mennyit el lehetett pepecselni ugyanennek a feladatsornak a bemutató készítési feladatával, akkor itt meg visszanyertem kb. 20 percet.